egymás előtt, mindenben és mindig. Nem hiába mondják, hogy a legtermészetesebb, ha a házastársam az, aki mindenkinél jobban tudja mindazt, amiben vagyok, vele nem csak az életet osztom meg úgy általában, hanem annak az életnek minden részletét. Őszinteség, nyitottság, átláthatóság. Mindent, ami engem foglalkoztat, azt megosztom ő vele. Azt is tudja, hogyha egyet mondok és más teszek, mert ismer. Tudja azt, hogy ki vagyok. És ahogy szokták mondani, hogy lakva ismerik meg az embert, hát következik az, hogy együtt fogtok majd lakni. Azt is mondják, hogy mikor már egy zsáksót együtt elfogyasztottak, akkor egész jól ismerik egymást. Hát jó előmenetel kívánok ebben is nektek. És legyen ebben a megismerésben az, hogy tényleg a férjem, a feleségem, tényleg az, akinek látom, őszinte ember, akit nagyon szeretek. Legyen ez így a ti életetekben. Igazságnak a követése által. Hogyan lehet követni az igazságot? Például ismeret által. Csak akkor követhetem, ha ismerem, ha tudom, mi az igazság. Házasságra is csak akkor lépnek ketten, ha ismerik egymást, nem? Ti is így vagytok itt, hogy előtte megismerkedtetek. Ez így működik. És ahhoz, hogy megismerjék egymást, szükséges a kommunikáció. Ha Jézus Krisztusnak az ismerete, mint igazságnak az ismerete fontos, akkor ez kommunikáció által történik. Vagyis Krisztussal kapcsolatban lenni, imádkozni hozzá, vele beszélni, neki elmondani mindent, és kérni tőle a tanácsot. A Biblia az ő ígéje, az ő szava, ami által nagyon sokféleképpen vezet bennünket, és mondja azt, hogy mi a teendőnk. Maga a házasság egy óriási lehetőség arra is, hogy megismerje magát. Ugye az igazságnak az ismerete, Krisztus ismerete, de miközben megismerem Krisztust, magamat is mind jobban megismerem. És a házasságban lehet ennek segítője a házastárs. Megismerni magadat. Nem elég ismerni csak úgy általában, de például meg fogjátok magatokat ismerni, hogy miként reagáltok bizonyos dolgokra. Amikor valami nem stimmel, amikor van egy probléma, amikor van egy nehézség, akkor felismeritek, hogy hogyan reagáltok. És még jobban megismeritek egymást. Meglátja az ember, hogy hogyan reagál a másik beszédeire, a tetteire, hogyan tud előzékeny lenni. És lehetne sorolni sok mindent. Megismeritek egymást, de megismeritek magatokat is. Úgy is lehet az igazságot követni, hogy ismerjük, megismerjük, úgy is, hogy engedelmeskedünk. Engedelmeskedni kell Isten igéjének. Isten igéje szól, és nem elég csak elméletileg ismerni, az igazság rámutat az életemre, hogy milyen az. És ahol kell igazítani, ahol kell változtatni, ott fontos az engedelmesség, hogy ha már megértettem, hogy ez a teendő, akkor engedelmeskedjek is neki. Engedem, hogy az Úr folyamatosan változtassa az életemet. Egy második terület, ami segít a növekedésben. Növekedni ismeretben, de növekedni a szeretetben. Mert azt mondja, hanem az igazságot követvén szeretetben. Ha csak az igazságról lenne szó, az igazságot lehet elmondani egymásnak nyersen. Igaz? Ha hiányzik a szeretet. Vagy lehet keserűséggel, vagy lehet savanyúan, de itt nem áll meg a felsorolás, azt mondja, hogy szeretetben. Szeretetben történik a növekedés. Amikor valamit elmondunk, akkor ha szeretet nélkül mondja el valaki, azt mondja, hát ez az igazság, ez van. Hiányzik a szeretet. De szeretet által lehet valamit elmondani, ami igaz, ami helytelen, amin kell változtatni, el lehet mondani úgy, hogy az könnyen elfogadható legyen. És egymásnak segítői legyetek abban, hogy növekedjetek úgy is, hogy nem csak az igazságban, hanem a szeretetben is egymáshoz úgy viszonyuljatok, hogy a másik a szereteted által növekedjen. Úgy szeresd a te kedves feleségedet, Benyámin. Úgy szeresd, kedves Stefania, a te férjedet, hogy ettől a szeretettől látszódjon, hogy kivirágzik, növekszik, jól megy neki lelkileg.
Legyen mindig ez a célotok egymással kapcsolatosan. A szeretetnek nem csak a célja, hogy a másik megtudja, hogy milyen ő valójában, hanem az, hogy azt megbántás nélkül mondjam el. Sőt, még erősödjön a kötelék ennek a nyomán. A szeretet türelmes. Látja, hogy az igazság nem mindig szívderítő, amikor látjuk a hiányosságainkat, az, hogy nem vagyunk tökéletesek. Lehet, hogy egy pár év múlva rá fogtok jönni, hogy nem vagytok tökéletesek. Valaki kérdezte egyszer tőlem, fiatalember, vőlegény, van-e tökéletes házasság? És azt kellett mondjam, hogy nincsen. Miért nincsen? Azért, mert nincs tökéletes ember a Földön, nincs tökéletes férj, nincs tökéletes feleség. De ez még nem azt jelenti, hogy nincsenek nagyon jó házasságok. És lehet, hogy ti is rá fogtok jönni, hogy nem vagytok tökéletesek. Az igazság meglátja ezt, de a szeretet az segít abban, hogy aztán növekedjen és erősödjön, mert látja türelmesen, hogy Isten nem fejezte be még a munkáját a másikkal, még veled se. Istennek még van feladata, még van munkája veled. Nagyon érdekes, ahogy beszél a növekedés átfogó voltáról. Mondtam azt, hogy 3 vetülete van itt a növekedésnek, ismeretben, szeretetben, és a másik ez az átfogó volt a növekedésnek, mert azt mondja, mindenestől fogva. Ez egy radikális növekedés, minden téren, a beszédben, a gondolatokban, a cselekedetekben, abban, ahogy viszonyulunk egymáshoz, abban, ahogy viszonyulunk a másik szüleihez, a saját szüleinkhez, a pénzhez, a gyermekvállaláshoz, a munkához, a lelkiekhez, a gyülekezethez, a munkatársakhoz. Lehetne sorolni mindent, ami ebben az életben van. Átfogóan növekedni, és ez olyan szép lesz, ahogy évről évre tapasztaljátok ezt a növekedést, hogy ebben lehet gyönyörködni, amikor Isten valakinek az életében folytatja a munkát. Nagyon örülünk annak, amit Isten eddig elvégzett a ti életetekben. Ez csodálatos. De Isten folytatni akarja a munkát. És ebben legyetek egymásnak segítőtársai. A feladatok is képessé teszik az embert arra, az új feladatok, hogy új területeken növekedjen. Egy példát hozzak. A Jóisten megáld benneteket gyermekekkel, és azt kívánjuk, hogy adjon gyermekáldást is. Amikor egy gyermek megszületik egy családba, akkor abban a családban még születik egy édesanya és egy édesapa. Addig nem volt. És ahogy a gyermek növekszik, ugyanúgy ők is, mint édesapa növekszik ebben a feladatban, mint édesanya növekszik ebben a feladatban. Új feladatot kap a házaspár, és ebben lehet növekedni. És ez mind olyan, ami nagyon kedves a Jóisten előtt, amikor lelkileg látja, hogy mi növekszünk. Nem egymásnak a megváltoztatásáról van itt szó. Isten tud megváltoztatni. Szoktuk mondani fiataloknak, akik készülnek a házasságra, te úgy fogadd el őt, amint van. Nem arról van szó, hogy na majd én kézbe veszem, aztán meg fogom változtatni. Nem. A változásról van szó, és mindig szükségünk van változásra, akkor Isten az, aki változtat. Isten az, aki formál csodálatosan. És évek során visszanézni nagyon szép. És gondolom vannak itt ilyen családok és ilyen házastársak, akár idősebb házastársak, társak is, akik visszanéznek és azt mondják, mennyi utat megtettünk együtt, és mennyit tudtunk növekedni. Ezt alázattal mondani, nem fennhéjázva, nem büszkén, alázattal, de mégis elismerve, hogy Isten mennyit fejlesztett, mennyit formált, mennyit csiszolt bennünket egymás által. Hát én azt kívánom, hogy legyen a ti életetek nagyon boldog, és ebben legyen nagyon fontos szerepe, hogy ti egymás segítői vagytok. Lelkileg növekedni, az, amit itt mond az Isten ígéje, abban, aki a fej, a Krisztusban. Legyen ő a ti családotokban is, az a személy, aki jelen van mindig, és aki titeket őriz, vigyáz rátok, és megáld, és fejleszt titeket. Ti pedig segítsétek egymást ebben. Amen. Egyének következik.
legyen áldás az úton, amelyet ma kezdesz el. Legyen áldás az úton, amit ma kezdesz el, legyen veled az Isten, kérjük, kísérjen el, kérjük, oltalmazzon meg, és adjon néked erőt, útadon vezessen, formáljon, szeressen, legyen a te őriződ. Legyen áldás az úton, amit ma kezdesz el, legyen jóvá az Isten, amit te rontasz el. Kérjük, lényel ragyogja, lábad elé a fény, lásd meg, hogy utadon isteni oltalom, vigyázz rád és szeretve félt. Legyen áldás az úton, amit ma kezdesz el, legyen erőd és türelmed, ha szenvedni kell, legyen erőd szeretni, utolsó lenni, ha kell, szívesen szolgálni, hálával változni, Jézusra mutatni fel. Legyen áldás az úton, amit ma kezdesz el, öröm kísérje végig, amíg úton leszel, legyen boldog életed, és mindig az övé. Szívünkből szeretünk, imádval kísérünk, életed célja felé. Ünnepélyes pillanatok ezek, amikor a Jóisten színe előtt és a látható tanúk előtt is ti fogadalmat tesztek. Mielőtt erre sor kerülne, hadd olvassak egy igét, amelyben nagyon sok fontos bátorítás van és igazság a házassággal kapcsolatosan. Az Efézusiakhoz írt levélből van az 5. részből, ahonnan olvasom a 22. verstől a rész végéig. Ti asszonyok, a ti saját férjeteknek engedelmesek legyetek, mint az Úrnak. Mert a férj feje a feleségének, mint a Krisztus is feje az egyháznak, és ugyan ő megtartója a testnek. De miképpen az egyház engedelmes a Krisztusnak, azonképpen az asszonyok is engedelmesek legyenek férjüknek mindenben. Ti férfiak, szeressétek a ti feleségeteket, miképpen a Krisztus is szerette az egyházat, és önmagát adta azért, hogy azt megszentelje, megtisztítván a víznek feredőjével, az ige által, hogy majd önmaga elébe állítsa dicsőségben az egyházat, úgy, hogy azon ne legyen szeplő, vagy sömörgözés, vagy valami aféle, hanem hogy legyen szent és fedhetetlen. Úgy kell a férfiaknak szeretni az ő feleségüket, mint az ő tulajdon testüket. Aki szereti az ő feleségét, önmagát szereti, mert soha senki az ő tulajdon testét nem gyűlölte, hanem táplálgatja és ápolgatja azt, miképpen az Úr is az egyházat. Mert az ő testének tagjai vagyunk, az ő testéből és az ő csontjaiból valók. Annak okáért elhagyja az ember atyát és anyját, és ragaszkodik az ő feleségéhez, és lesznek ketten egy testé. Felette nagy titok ez, de én a Krisztusról és az egyházról szólok. Hanem azért ti is egyen-egyen. Ki az ő feleségét úgy szeresse, mint önmagát, az asszony pedig meglássa, hogy félje a férjét. Szeretnék 2 kérdést feltenni külön-külön nektek.
kérlek, hogy hangosan válaszoljatok a kérdésekre. Kedves Benjámin, hiszed-e, hogy a Jóisten a házasság szerzője, és hogy a melletted álló mennyasszonyt, Stefanit, ő rendelte neked feleségül? Ígéred-e, hogy feleségedhez hűséges leszel, szeretni fogod egész életeden át, akkor is, hogyha jó idők járnak, akkor is, hogyha nehéz idők, betegségben, egészségben, szegénységben, gazdagságban, mindaddig, amíg a halál elválaszt titeket egymástól. Kedves Stefani, hiszed-e, hogy a Jóisten a házasság szerzője, és hogy a melletted álló vőlegényt, Benjámint, ő rendelte neked férjedül? Ígéred-e, hogy férjedhez hűséges leszel, és szeretni fogod őt életed végéig, attól függetlenül milyen idők lesznek, nehéz idők vagy könnyű idők, betegségben vagy egészségben, szegénységben vagy gazdagságban, mindaddig, amíg a halál elválaszt titeket egymástól. Arra kérlek most, hogy forduljatok egymás felé, és egymás kezét fogjátok meg, egymás szemébe nézzetek, és ismételjétek utánam a következő szavakat. Mert ahová te mégy, oda megyek én is. Ahol te megszállsz, ott szállok meg én is. Néped az én népem. Istened az én Istenem. Úgy tegyen velem Isten akármit, hogy csak a halál választ el engem tőled. Hallottuk a ti bizonságtételeteket, fogadalmatokat. Szeretnénk imádkozni, hogy ez így is legyen. Megkérem a gyülekezetet, hogy állva imádkozzon, az ifjú pár pedig térdet halt az Úr előtt. Mindenható Istenünk, hálát adunk neked Benjáminért és Stefaniért, az ő életükért. Köszönjük, hogy csodálatos képen gondoskodtál róluk mindez idáig. Hálát adunk neked a családért külön-külön, ahol ők megszülettek, felnövekedtek, gyülekezetért, ahol tégedet megismertek, és köszönjük azt, hogy az ő életükben fiatalon eljött az az idő, amikor jól döntöttek, és befogadtak téged, Jézus Krisztusunk, az ő szívükbe. Köszönjük, hogy gyermekeidként kérték a segítséget, a vezettetést az élet másik nagy döntésében, ami a házasságot illeti. Köszönjük azt, hogy az ő meggyőződésük alapján most ők egymásnak fogadalmat tehettek, és a te szent színed előtt most imádkozunk, hogy áld meg őket, áld meg a házasságot. Könyörgünk, hogy adj nekik sok áldást ezen az úton. Őrizd meg őket minden bajtól, rossztól. Ha jönnek mégis próbák, nehézségek, akkor is hadd tudjanak kitartani melletted és egymás mellett. Hadd legyenek ők jó segítőtársai egymásnak. Imádkozzunk azért, hogy lelkileg tudjanak növekedni, és ebben is legyenek egymás segítői. Könyörgünk, hogy áld meg az ő házasságukat, mint családot, hogy legyen egy egészséges sejtje a gyülekezetnek, ahol élni fognak. Legyenek szolgáid, akik szolgáljanak téged boldogan, és legyenek só és világosság abban a társadalomban és a környezetükben. Könyörgünk Istenünk azért is, hogy ha jónak látod, áld meg őket gyermekáldással, és majd gyermekeiket tudják Istenfélelemben nevelni. Hiszük, Urunk, hogy Te vagy az, aki őket minden helyzetben körülveszed, és akire támaszkodhatnak teljes mértékben. Kérjük is ezt, Urunk, hogy segítsd őket ebben. És az ő útjuk mindvégig legyen olyan út, amelyről Te soha ne hiányozz, hanem légy ott mindig velük és mellettük, akibe kapaszkodjanak, és akit kövessenek boldogan életük végéig. Hallgass meg minket, Urunk, az Úr Jézusért kértük ezeket. Amen. Áldjon meg és őrizzen meg titeket az Úr, ragyogtassa szent utcáját rajtatok, könyörüljön kegyelméből éltetek el, adjon néktek békességet, Amen. Áldjon
és őrizzen meg titeket az Úr. Ragyogtassa szent arcáját rajtatok, könyörüljön kegyelméből éltetek el, adjon néktek békességet, Amen. Fel lehet állni. Ezektől a pillanatoktól kezdve Gyulai Benyámin és Stefani házasok. Az ő házasságukra kívánjuk Isten gazdag áldását. Foglaljatok helyet. Tessék helyet foglalni, és következnek szolgálatok. Énekelni fogunk azt az éneket, hogy rád bízom. Rád bízom a nehéz napokat, rád bízom a fényes napokat is. Sorsom legyen a te kezedben, biztos helyen van a féltő szívedben, ezért hát rád bízom a nehéz napokat, rád bízom a fényes napokat is. Nem félek, ha volna mitől is, nem félek, de kérem az erődet, támaszt keresek az erődben, vigaszt a szomorú nehéz időkben, ha lesznek, nem félek, ha volna mitől is, nem félek, de kérem az erődet. Reménység a holnap felől is, reménység, megtart, ha jön a kétség. Fény lesz ott, ahol ma sötétség, élet ott, ahol ma reménytelenség, ezért hát reménység a holnap felől is, reménység, megtart, ha jön a kétség. Dicsérünk mi téged, Jézusunk, dicsérünk, és áldunk, halleluja. Jézus, te vagy a mi királyunk, téged leborulva szívből imádunk, ezért hát dicsérünk, mi téged, Jézusunk, dicsérünk, és áldunk, halleluja. A következőkben két köszöntést fogunk meghallgatni. Először a Vőlegény barátja részéről, Mezei Jödön részéről egy köszöntést, aztán pedig a Merloni gyülekezet részéről egy köszöntést. Ennek a módját majd később ismertetem. Kedves Benyámin és Stefani, vagy hadd mondjam úgy, ahogy szoktam mondani, Benni és Stefi, köszöntelek titeket nagyon nagy szeretettel és örömmel. Örülök, hogy itt vagyunk. Leginkább annak, hogy ti itt vagytok, és hogy így látlak titeket, boldogan és egy ilyen napon. Szeretnék olvasni néhány igeverset, először csak egyet, aminek hiszem, hogy minden szava fontos, és azt hiszem, hogy mindannyiunk számára, de számotokra minden szava ismerős biztosan. Timóteushoz írt második levél első rész 14.
verse így szól. A rád bízott drága kincset őrizd meg a bennünk lakozó Szentlélek által. Azt hiszem, amennyire ismerlek titeket, hogy nagyon sok kincset kaptatok a Jóistentől. Egészséget, szerető környezetet, családot, barátokat, erőt, meg mindenhez való hozzáértést, Benni, szép énekhangot, Stefani, és sorolhatnék, és ti is sorolhatnátok, azt hiszem, annyi mindent, hogy mi minden kincset adott nektek az Úr. Hát adta azt is, hogy ismeritek az evangéliumot, amiről itt Pál apostol beszél, ismeritek az Úr Jézust, ismeritek az Atyát, ismeritek a Szent Lelket. Az is drága kincs, hogy ismeritek egymást. És ezt a drága kincset ma rátok bízza az Úr. Úgy, ahogy eddig nem volt rátok bízva. Benni úgy rád van bízva, Stefani, mint eddig még soha. És azt hiszem, hogy napról napra egyre jobban kell őrizd ezt a rád bízott drága kincset. És Stefi, te is úgy kell őrizd Bennit, mint drága kincset. Úgy kell szeressétek egymást, úgy kell tiszteljétek egymást, úgy kell vigyázzatok egymásra. Mondanám ennek az aspektusait, de ti ezeket mind hamarabb megtudjátok, azt hiszem, mint friss házasok. Hogy mi mindent jelent az, hogy a rátok bízott drága kincset, egymást meg kell őrizzétek. Azt írja ez az ige, hogy a Szentlélek által kell a kincset megőrizni. Az Úr segít ebben. És kicsit korábban ugyanebben a részben azt olvassuk, hogy tudom, kiben hiszek, mondja Pál apostol, de Pál apostol által az Úr adja ezeket a szavakat a mi szánkba is. Tudom, kiben hiszek, és meg vagyok győződve, hogy neki van hatalma, hogy a rám bízott kincset megőrizze arra a napra. Lesz egy nap, amikor a drága kincs felől fog kérdezni az Úr, hogy Benni, hol van az a drága kincs a kincsek között, akit rád bíztam. És kívánom azt, hogy tudj emelt fővel akkor az Úr előtt állni, és megköszönni a drága kincset, amit ma rád bíz az Úr. És Stefi, tőled is hadd kérdezze úgy az Úr, hogy hol van a te drága kincsed, akit rád bízott, hogy emelt fővel tudd azt mondani, hogy szeretted őt, tisztelted őt, szereted őt, tiszteled őt. Kívánom, hogy legyen boldog életetek. Ámen. Mindannyian tudjuk azt, hogy Benjaminnak igen messzi földről rendelt az Úr mennyasszony Ausztráliából, és a Melbourne-i gyülekezetből van. A Melbourne-i gyülekezetnek a tagjai csak részben lehetnek itt. A lelkipásztoros gyülekezetről van, a gyülekezet egy köszöntés küldött levélben, ezt szeretném most elolvasni, úgyhogy kísérjétek figyelemmel a köszöntésről. Kedves Stefani és Benjamin, a Melbourne-i első számú magyar baptista gyülekezet testvérisége szeretetteljes köszöntését küldi számotokra házasságkötésetek alkalmából. Bár a nagy távolság miatt személyesen nem lehetünk jelen a mennyegző Isten tiszteleten, lélekben veletek együtt örvendezünk, osztozva örömötökben. Valamennyien tudjuk, hogy hűségesen és imádkozva vártátok-e napot, és íme az Úr meghallgatta imádságaitokat, hiszen a mai napon mennyegző Isten tiszteletet ünnepelhettek. Legyen áldott ezért az Úr neve. A várakozás sosem könnyű és hitet próbáló idő, de Isten látta várakozásotokat, és elhozta számotokra egy napot, amikor az ő jelenlétében egymásnak fogadalmat téve indultok tovább életetek közös útján. Kedves Stefani és Benjamin, kívánjuk, hogy Krisztusra tekintve induljatok közös utatokon, őt követve és neki engedelmeskedve házasságotok minden egyes napján. Legyen ő jelen mindig házasságotokban, és az ő jelenléte tegye erőssé és kitartóvá figyelteket, hogy beteljethessen házasságotokban Isten igéje, mely szerint a hármas fonál nem szakad el egy hamar. Imádkozva várjuk a napot, amikor személyesen találkozhatunk veletek, és kívánjuk, hogy gyülekezetünkben is lelki otthonra lejjetek, ahol velünk együtt szolgálhatjátok megváltó Urunkat. A veletek való találkozásig pedig fogadjátok részünkről biztatásként a következő igéket. A férfi ezért elhagyja apját és anyját,
és ragaszkodik feleségéhez, és lesznek ketten egy testé. Nagy titok ez, mi pedig ez Krisztusról és az egyházról mondok. De ti is, mindenki egyenként, úgy szeresse a feleségét, mint önmagát, az asszony pedig tisztelje a férjét. A Melbourne-i első magyar baptista gyülekezet testvériségének nevében sok szeretettel Horváth Ferenc lelkipásztor, Szűcs Jenő gyülekezetvezető, Betyár Sándor Lórát postás. A következőkben záróének fog következni, ennek a istentiszteletnek a végére érkeztünk, közösen fogunk énekelni, majd az ifjúk fog kivonulni, megvárjuk, míg ők kivonulnak, aztán mi is kimehetünk. Mindenki, aki jelen vett ezen a istentiszteleten, arra van kérve, hogy az udvaron ne rohanjon el, álljanak még meg, esetleg köszöntsék az ifjúpárt, illetve szeretett vendégség vár bennünket. Köszönjük, hogy megtiszteltek a jelenlétükkel, és velünk ünnepeltek. Álljunk fel és énekeljük közösen. Szeretet áradjon köztünk. Szeretet áradjon köztünk, szeretet gyújjon bennünk, szeretet töltsön bennünket, add ezt nekünk, Úrunk, add legyünk testvéri szívvel, mindnyájan egyek benned, lobbantsa lángra szívünket, szeretet áradjon köztünk, szeretet gyújjon bennünk, szeretet töltsön bennünket, add ezt nekünk, Úrunk, add legyünk testvéri szívvel, mindnyájan egyek benned, lobbantsa lángra szívünket, szereteted. Atyánk szeretete és a Szentlélek közössége legyen az ifjú párral és mindnyájunk